Néhány perc múlva az FC Real Zetor sorsdöntő mérkőzést fog játszani az Arc FC-vel. A meccs tétje nem más, mint a bajnokság megnyerése. A mérkőzés előtt Nagy Győr László szakvezetőt kérdezem, mit vársz a mai meccstől? Köszönöm a kedves nézőket! Nagyon kemény mérkőzés várok minden esetre. Mindenkitől azt várom, hogy maximális lővedvással küzdjön. Tét nyilván a bajnokság megnyerése, ahogy te is elmondtad, de ehhez azból nem csak a saját kezünkben van a sorsunk, amit szerettünk volna elkerülni. Ez mindenképpen, hogy megnyerjük a bajnokságot, győznünk kell, és a következő meccsen a Bénakacsák csapatának pontot kell veszítenie az Akera ellen. Igen, hogyha megnyerjük a meccset, én úgy gondolom, hogy rajtuk lesz a teher. Rajtuk lesz az a teher, hogy nekik kell nyerni. És hogyha bajnokok akarnak lenni, szóval, ha nyerünk, akkor úgy érzem, hogy valamilyen szinten már nyerekbe kerülhetünk. Mennyire izgulnak a játékosok? Szerintem ez egy kellemes izgalom mindenkivel, aminek mindig meg kell lennie minden meccsőt, mert ha izgul az ember, az tényleg azt jelenti, hogy rá van pörögve meccsre. Izgulnak a játékosok mindenképpen, de ezt át kell vinni megőrülésre és teljes extázisra a pályán. A bajnokság elkezdése előtt gondoltad volna, hogy idáig jutunk, és hogy pont az Arc FC ellen lesz a döntő mérkőzés? Hát igazából a bajnokság elkezdése előtt éreztük, hogy a végén az Arc FC elleni meccs az nagyon meleg lesz. Első két meccs után nem gondoltam volna, hogy ilyen magasságban is repülhetünk, de utána szerencsére rátértünk a jó útra, és sikert sikerre halmoztunk. Aztán most mégis itt vagyunk, és mindent eldöntő mérkőzés fog következni. Nos, köszönjük Nagy Győr Lászlónak, a mérkőzés után még néhány kérdést szeretnék feltenni. Köszönöm. Akkor is várjuk ide a stúdióba. Rendelkezésre.